Tíz nappal az új kenyérünnepe előtt a Veszprém megyei Nemeshanyba lovasszekéren érkezett a kárpát-medencei gazdáktól a 15 millió búzaszem magyarok kenyere programba felajánlott búza, amelynek mennyisége vélhetően rekordot dönt. Az ünnepi beszédekben méltatták a nemzeti összefogást, amely e programban is megtestesült, és amely a világban élő magyarság jövőbe vetett hitét bizonyítja. A nélkülöző gyermekeket segítő gyűjtés tavaly több mint 5000 gazda 605 tonna gabonával támogatta. A szervezők arra számítanak, hogy az idén még többen adakoztak, így jóval több magyarok kenyeresülhet. A látványos ceremónia keretében összeöntött búza tetejére délvidéki kovász, erdélyi só és a Tiszából érkezett víz került. A nemeshanyi ünnepség a búza megáldásával zárult.